A mai külön kiadásban a helyi seggarcokkal fogunk megismerkedni. A helyi seggarcok a neandervölgyi előembernek a visszamaradott rokonai, akik a mai napig köztünk élnek. A helyi seggarcok legsűrűbben a munkahelyen fordulnak elő, de találkozhatsz velük nagy plázákban és az utakon is. Könnyű őket megismerni, mert az IQ hiányát ők az egóval pótolják. Az egó növelésével pedig abnormálisan nagy arcra tettek szert. A nagy arcot viszont testtömegnöveléssel próbálják kiegyensúlyozni. Roppan nagy arcuk és visszamaradott agyuk azt eredményezi, hogy a fejükben sötétség honol. Sötétség és vákum. És ezt a kettőt ők mindenáron megvédik. A védőmechanizmusnak három fokozata van. Az első a napszemüveg. Normális ember számára érthetetlen okokból a helyi seggarcok még akkor is napszemüveget hordanak, amikor azt az idő nem igényli. Ez azért van, mert nekik meg kell védeniük a fejükben lévő sötétséget, és nem engedhetik be a fénynek a legapróbb szikráját sem. Védőmechanizmusuk második része a headset. A helyi seggarcok éjjel-nappal headsetet hordanak, hogy a szél nehogy befújjon egy apró porszemet is abba a vákumba, ami a fejükben tombol. A védelem harmadik része a pofájuk. Hatalmas arcukhoz óriási pofa jár. Így ha megpróbálsz kommunikálni egy helyi seggarccal, akkor ő már rögtön támadni is indul. Hallod, geci, mi van? Csata kiáltással. Ezért ajánlatos kerülni a kommunikációt egy helyi seggarccal. Ahogy a nevük is rejti, szájukon csak a szar ömlik ki. Ha véletlen mégis olyan helyzetbe keverednél, hogy egy helyi seggarc rád támad, akkor csak egy dolgot tehetsz. Állj ki magadért. A helyi seggarcok roppant gyávák, így ha az ellenfelükben egy apró félelmet sem éreznek, akkor meghátrálnak a harc előtt, és visszahúzódnak. A helyi seggarcok nagyon territoriális lények, így ha a munkahelyed öltözőjében véletlen hozzáérsz egy helyi seggarc nem használt cipőjéhez, ami egy pár fokot odébb billen, akkor a helyi seggarc rögtön elkezdi kiszimatolni, hogy kinyúlt a cuccához. Ám a seggarcoknak nagyon rossz a szaglásuk, így általában az lesz a bűnös, aki először velük szembe jön a folyosón. Territoriális viselkedésükhöz képest meglepő módon a helyi seggarcok törzsekben élnek. Különböző törzsi szimbólumokkal díszítik testüket, és ezeket a szimbólumokat még személygépjármű vezetés közben is mutogatják. Apropó, ha már itt tartunk. A helyi seggarcok az utakon is eléggé gyakoriak. Nagy arcukat csak az általuk menőnek hét nagy autókba hajlandóak beleilleszteni. A helyi seggarcok azokat az autókat preferálják, melyeknek szimbólumában felelhető a nullás szám, mivel ők is csak egy nullát érnek. Ezeket a járműveket mindenféle ízlés és logika nélkül elkezdik átalakítani. Például lefűrészelik a gépjárműnek a lengés csillapítóját. Így a jármű legalább annyira irányíthatatlanná válik, mint a saját életük. Olyan eset is van, hogy lerugdossák a kipufogót csak azért, hogy a motor hangosabb legyen. De a leggyakoribb esetben az autónak az audio rendszerébe piszkálnak bele. Ezzel felhívják a figyelmüket magukra, és riasztják a normális embereket, hogy itt egy helyi seggarc közlekedik. Ez már-már odáig fajul, hogy a következő szint az lesz, hogy utánfutóval húzza az autó mögött a hangszórókat. Sajnos a helyi seggarcok a védett állatok közé tartoznak, ezért ha megvered őket, vagy elütöd őket egy autóval, vagy bárhogy kárt okozol bennük, ugyanolyan büntetést kapsz, mint hogyha ezt egy normális emberrel tennéd. Ezért csak annyit tudok ajánlani, hogy kerüljétek el a helyi seggarcokat.